Segíteni bárkinek lehet. Van, aki jobban rászorul, van, aki kevésbé, de általában mindenki örül neki. Segíthetünk a családtagunknak, a szomszédunknak, de akár egy vadidegennek is. Az a helyzet, hogy a szomszédomnak elrepett a karja, így most egy darabig nem használhatja azt a kezét. Úgyhogy ez a tökéletes alkalom arra, hogy egy picit megkönnyítsem az életét. Segíteni nagyon sokféleképpen lehet. Sokszor nem is gondoljuk, hogy egy kis apróság mekkora segítség annak, aki maga nem képes rá. Azt találtam ki, hogy főzök neki, illetve sütök. Cukkinis lepényt. A kedvenc ételemet, amit ugyan még sosem próbáltam megcsinálni, de már sokszor láttam, hogy anya hogy csinálja, és szerintem menni fog. Megbeszéltem vele mindent, szabadon garázdálkodhatok a konyhában, és ha esetleg baj lenne, sikítok. Na nézzük csak. Először a cukkinit kell lereszelni. Sima ügy. Csak egy kicsit fárasztó, de legalább nem lehet elrontani. Aztán meg kell sózni, és hagyni pár percig, hogy kijöjjön a leve. Addig megpucolom a fokhagymát. Úgy lehet, hogy a fokhagymának nagyon jó illata van, mégis büdös lesz a szám, ha eszem belőle. Na mindegy. Azt hiszem, jó is lesz a cukini. A fokhagyma meg mehet a présbe. Ez a kedvenc részem. Mehet rá a liszt, tojás és egy kis majoranna. Ezt jól össze kell gyúrni. Hú, de fura. Micsoda a trutyi. És ebből lesz finom étel? Nem is tudom, mire vállalkoztam. És ezt mind feltakarítani, már a kezemről se akar lejönni. Menni fog. Sokszor láttam már ilyet. Nem fog odaégni. Nem fog fröcskölni. Jó. Jesszus, majdnem megégetett. Na, aha, most már kezd jó lenni. Nézzük meg. Kiveszem. Akkor egy kis tejföl. Még sajtot is kell reszelnem rá. Nem a legszebb, de biztos, hogy a legfinomabb. Legalábbis remélem. Meglepetés! Szia, Erik! Ezt nekem főzted? De kedves vagy! Köszönöm szépen! Jó étvágyat! Köszönöm! Aztán, ez tényleg finom! Fú, mondjuk ez sokkal fárasztóbb volt, mint hittem. Nem is tudom, hogy anya hogy bírja ezt minden nap. De megérte. Igazából csak a lustaságomat kellett legyőzni. Annyira jó érzés volt látni a hálát az arcán, tuti segítek máskor is. Próbáld ki te is, segíts, ha bírsz. Én bírok.